Sziasztok! Itt vagyunk újra a Age 2 végigjátszásánál. Itt hagytuk abba. Most mindenki sérült szinte. Úgyhogy ez nem jó jel. Sajnos. Lírium bálvány. Ezt kell megszerezni. Is that lyrium? Doesn't look like any kind of lyrium I've ever seen. Look at this, Bartram. An idol made out of pure lyrium, I think. Could be worth a fortune. You could be right. Excellent find. Not bad. We'll take a look around. See if there's anything further in. Ojaj. Ez valami gonosz fajta líriumnak néz ki. Hé. Ne zárjad be az ajtót. Bartram, it's shut behind you. You always did notice everything, Varric. Are you joking? You're going to screw over your own brother for a lousy idol? Not just the idol. The location of this tag alone is worth a fortune. And I'm not splitting that 3 ways. Sorry, brother. Bartram! De szerintem az a gonosz fajta lírium bolondította így. A lírium nem esik meg király a lábunk alatt dalról, hogy azt mondják. Megfelelően pillanatban egy finom enyhű világítás folyadék. A kovácsok azt a törpék kezében acéllal kombinálva elpusztítatlan páncélzattal és vengékké válnak, melyek korokon átszolgálják hordozójukat. Legnagyobb passzot mégis a lencseddesítettek húzzák belőle, akik a legalapvetőbb filmeket, mint az aranytezős váltott líriumot, vagy akár a vasat is megbükődik vele. Bár a magasok tiszta folyadék átlagokban képesek elfogyasztani, megnöveljük vele a varázserőket, mégsem ajánlatos. A túlzott líriumfogyasztás katasztrofához vezethet különösképp koncertált adagban. A nyers lírium elfogyasztás pedig legtöbb esetben halálhoz vezet. Hát jó, beszívottak engem. Találj másik kivezető utat. Hát erre mondják azt, hogy megszívtuk. Kéne pihenni valahol majd, mert bajban vagyunk itt sérülten. Arra ki lehet talán menni. Rész erre. Ojaj. Ó, jaj. Ó, bakker. Az jó volt. Ez jó volt. Bakker, imádom ezeket. Egy kis csata. Ez nincs betolva. Basszus, hogy vannak oda benne egy páran. Kell, hányra vagytok még? Ez kicsit húzós volt, főleg itt sérülten. Orzamári aranyérme.
Azért mondjuk érdemes volt bejönni. Bár mondjuk inkább eladni lehet talán ezeket, amit érdemes. Jó, tudom, megviselt valami, viszont az érdekes lehet. Mélységi hosszú íj. Na, ez is jó. Hát mondjuk jobb volt. Hát ez nem. Szerintem annyira nem. Viszont az íj az jobb legalább egy fokkal. Szúzósót. Gyorsan mentsünk. Nem is találta el őket. Vannak? Jelent? Ó, basszus. Ó. Mik ezek? Szentségtörő? Mi ez? Mik ezek? Kérem alasan. Lehet, hogy rosszul lövök, amikor nem sárga, és az a baj. Lehet egyébként. Lehet, hogy ez a probléma. Ezek ilyen lassúak, de gyorsak. Ójjaj. Vannak bajok. Hú, ezek olyan, mint a zombik majdnem, csak gólembe. Tobbik voltak, de rohadt erősek voltak. Miért nem ad róla kódexet? Hétamatísezés, sziklakéz, csak erővel. Jófajta bűvös bot. Másképp picivel talán jobb. Nem sokkal amúgy. Ja, hát így sérültem, gáz, nem tudom ezt, hogy tudom megoldani, hogy ez eltűnjön. Ja, hát kéne, ja, izé kell hozzá. Szerintem, igen, nem? Hát, nem úgy néz ki. Egy logikusan azt kéne, hogy legyen, hogy eltűnik róla a sérülés, de nem történik meg. Ó, bakker! Innen arrébb. Aha, ja, úgy kell tolni, hogy ilyen sárga jel legyen. Egy jelenség van itt, basszus. Nem játék, ami itt van. Bár ez játék, de ez mégsem játék. Nem lehet félváról venni a dolgokat, az biztos. Még amennyire lehet felhúztam a társaimat és magamat is, de... Mondtam, hogy ez ilyen húzós lesz. Jaj, ezt vezettem az ajtót.
Fú, nagyon durva az a skill. Jaj, ne. I would not see these creatures harmed without need. I'd say being attacked on sight gives us plenty of need. They will not assault you further, not without my permission. What are these things? They seem like rock wraiths, but They hunger. The profane have lingered in this place for ages, beyond memory, feeding on the magic stones until the need is all they know. Illyrian? That's what sustains them. I am not as they are. I am a visitor. It is a hunger demon, drawn here by their need. I would not see my feast end. I sense your desire. You seek to leave this place, but you will need my aid to do so. There's nothing to be afraid of. You can use it if you're careful. what are our options? Why do we need your aid to leave? There is another door that leads into the paths far above us. That is what you seek. It has been sealed, however, and cannot be opened without a key. I know where the key is. Do as I ask, and I shall tell you. So what do you think? We don't have much choice. Very wise. Megölhettem volna There is a ezzel crypt inkább. not far from here, guarded by a creature that has confounded me for too long. Slay it, and freedom is yours. Az állás plusz 5 az Evelinnel. Minden még így is elég jók vagyunk. Démoni elvitor taplás. Miért törekednek a démonok arra, hogy megszállhassák az élőket? A történelem szerint nem mások ők, mint rossz indulatú szellőnek. A teremtő első gyermekük megharagudtak alkotókra, amiért az elfordult tőlük, és irigyei ama teremtményeinek. A kettő náluk kiválóbbnak tart. A démonok a fátyolon keresztül figyelik az élőket, és nem értik, amit látnak, amennyi bizonyos, hogy vágynak rá. Életre vágynak, igen, átrángatják az élőket a fátyolon, amikor azok államba belülnek, és rémálmokkal táplálkoznak lelkükből, és amikor csak tudnak, áthatolnak a fátyolon a mi világunkba, hogy megszállják és megszerezik magunknak az életet. Tudjuk, hogy minden démon egy mágus megszállásra törekszik, ha csak lehet, és a sikere jár förtelmet hoz létre. A világja azonban nem tudja, hogy a förtelemre teljességre a mágus megszálló démon hatalmától függ. Ez egy igaz volt, kép minden megszállott teremtménye. Minden démon különböző. Démonokat ugyanakkor osztályos rajtjuk. Brown mágus azon rendszer, amely démonok osztály szerint sorolja be a lélek, mely részére ilyesek elsősorban. Már tornyakkora óta elfogadnak tekinthető. Brown szerint a leggyengűségben leggyakoribb démonok az indulat démonok, ők a legkevésbé intelligensek és hajlamosak leginkább bármiről szembeni erőszakos kitörésre. Gyorsan kiverítik saját tartalékaikat, a legerősebbek roppant erővel bírnak, és néha képesek tüzet támasztani. A következő lépcsőfokon hol vagyunk? Az éjségdémonait találjuk, eleven gazdatestben kannibálokkal és vámpirokká válnak, holtákban pedig az élőkön élősködnek. Holtukban pedig az élőkön élősködnek, hatalmukban elszívni minden életerőt, mint manát. Őket a restség démonai követik. Brown skálája szerint az elsők, akik igazi intelligenciával bírnak, igaz formájában a démont árnyék néven ismerik, szinte teljességgel észrevétlen láthatatlan kreatúra ez, mert ilyen a restség természete. Rejtőzködik és órálkodik, tompán, s ha rajta ütnek, kimerültséges apátiával bénít. A vágydémonok a legerősebbek közé tartoznak, és minden démonok közül ők a legvalószínűbb, hogy felpusztítják az élőket, és családul megpróbálják rávenni őket valamilyen egyességre. A démonok visszaállnak bármilyen, ami után sovarogni lehet vagyonnal, hatalommal, érzéki vágyára, és mindig többet vesznek rá, mint amennyit adnak. A vágydémon igen otthonosan mozog az illúziók és az emberek befolyásolásának terén. A kevésség démonai legerősebbek mind közül ezek a világra szabadított lények legfélelmetesebbjei. A mágia mestere és méretlen okosak, ők az igazi cselszők, ők kutatják a legveszekedtettebben a mágusokat, hogy megszállhassák őket, és bizony más démonokat is félelmetes számba hoznak át a pátyolon, hogy céljukat elérik, bár arra, hogy ez mi lehet, még soha nem jött rá senki. Egy erősebb kevésség démon, ha átkerülne a pátyolon, az egész világra veszélyt jelentene. Hát amikkel itt harcoltuk, azok is eléggé rosszak voltak. Pakkancs. A keretülő mágia. Mert ezt így nem hordhatnak meg. Az csak hozzám van kötve.
Most merre? Erre? Ja. Itt a oldalt, tehát még van egy árny, ezt nézzük meg. Most a maradékot, ami volt belőle. Még pénzünk bőven van, szóval azzal nem kell bajlódni. Csak a sérülés nem tűnik el, az itt a problém. Ja, neki kéne rakni a líriumot is, mert nem tud használni a líriumot. Erről van szó. What is this place? This is the vault. The dwarves would have brought there. Olyan, itt egy hasonló gólemszerűség, csak piros. That can't be good. Ősi sziklai DLC videó. Teleportos kis cukiság. Gondolom, nem nagyon hat rá. Nem sem úgy néz ki. Basszus. Mit csinál el? Ójjaj, vannak bajok. Állatok. Amit lehet próbálok rá használni, de... Jajjaj, elolvasd ilyeneket. Olyan, nem lehet szétszúzni őket. Ójjaj, bajok vannak. Kutya él még? Jaj, ne, megint amiket csinál. El kell menekülni ezzel. Ójjaj. Nem tudom használni a jó csomagot sem. Miért nem lehet elpusztítani? Nagyon értem ezt. Jó. Miket tudsz tenni? Láncvillag. Mondjuk jó. Láncvillag. Magához húzza. Az ember kémet. Hátra. Nagyon húzós, egyszerűbb kell tudni.
Valahogy nem vágom a szisztémáját a bossnak. De úgy nézem, hogy a boss kell ütni és kész. Tehát ha elővarázsolja az embereit is, a boss kell ütni. Amik itt sérülten, ugye elég gázul vagyunk. Ezt hogy tudom eltüntetni. Nem tudom, hogyha hátrébb megyek, annak van-e bármi. Azt van. Ugyanúgy oda húz. Hát egy fokkal jobb, hogy a helyzet, csak egy fokkal. Jól. Nem tudom mi alapján lehet ezeket szétzúzni. Most jobb a helyzet. Fokkal. Odahúzott magához. Jaj, menjünk innen. Van a szüg. El kellett menekülni, igazából ez volt a kulcs. Nem nagyon volt hely, mondjuk. Itt. Meg hát sérültek voltunk, ugye? Egy. Ez is sokat számít. The rock wraiths are supposed to be dwarven legends. They're not even supposed to be real. Looked pretty real to me. I suppose it doesn't matter. Look at what it was guarding. That is not yours. The key you require is in the chest. Leave all else, for it is mine. Psst. Not to point out the obvious, but can you imagine what this stuff would be worth on the surface? You will not. It is mine, all of it. Take only the key. Hát elpusztítom, mert nem tűnik olyan jónak. Way ahead of you. Bianca says the treasure is ours. Igen. Ojjaj. Vannak bajok. Ennyi volt? Nem volt egy nagy cucc. Köpte kincse. Hát ez érdemes is volt. Szuper cucc volt itt. És egy csomó pénz. Ezért megérte. Ügyesítő. Hát azért meg is értés, hogy be tudok még rakni. Váldozín.
Igen. Még berakok valamit, akkor még jobb lesz. Gyógyítal. Szentségtörő. De mi van? Nem lehet kimenni valamiért. Most nem mindenki sérült már. Akkor lehet, hogy mégis működik a cucc. A kísérlet elő az jöjjön. És vihart, ezt kicsit erősítsük. Neked, mondjuk mit tudom én, Bianca. Támadás sebesség. Erő. Mindenki ugrott szintet. Sebzés áramlás plusz 15% az alap. Hogy betoljuk. Okay. Ez jó volt, ez kellett is. Fegyveres elérve. I'd say this is our way back. How long to get back? If we're unlucky, maybe a week. And if we're lucky? We stumble over Bartran's corpse on the way. Szúros volt. Hát jó, hogy az összes mellékült meg csátálta, nem így lett volna, akkor nagyon durva lett volna, még így is nehéz volt, de... Home, sweet home. Finally. Oh, I wonder if Bartran came back to the city. You think I'd be that lucky? Luck hasn't exactly been our strong point so far. Oh, I don't know about that. The treasure we found in that crypt far outstrips Bartran's stupid idol. He'll be green with envy when he finds out. As soon as I get the chance, I'll look up my contacts to make sure we get the best price. I imagine you'll want to head home, tell your family the good news. We're going to be rich. What's going on? Please don't do anything. Mistress Bethany is being taken to the Circle of Magi in the gallows. The gallows is horrible. You can't go there. I have to. That's where the apostates go, isn't it? Consider yourselves fortunate. The Viscount has requested we spare your family the punishment for harboring a dangerous mage. Oh, Bethany, what will happen to you? Don't worry, Mother. I'll be fine. Look after her, big brother. So the champion's sister was in the circle? Yes, but that's not the connection you're looking for. Isn't it? Driven from their home, a sister taken against her will, and the champion's companions, Merrill, Aveline, Isabella, that warden Anders. Don't remind me. I introduced them. We thought they all came from Ferelden together, but now it makes sense. Motive and opportunity. It's still not what you think. Then I need to hear more. Unless you've already decided. I can always go if you don't need me anymore. Tell me what came next. The treasure we found in the deep roads made us a fortune. The champion moved up in the world. Literally. Bought a mansion in Hightown. Everyone knew who he was now. Even the Viscount was taking notice. Bethany was in the circle now. There was nothing we could do for her. Poor girl. 3 years later, the Kunari still haven't left. The Kunari insisted they were waiting for their ship.
but some of us knew better. A hajóikra vártak, persze. The compound was not meant to be permanent. There are concerns the Kunari influence is no longer contained. Was it ever? Kirkwall has tension enough between Templar and Mage. But these Kunari, they sit like gargoyles waiting for Maker knows what, and everyone goes mad around them. Nearly 4 years I've stood between fanatics. And now, this. Don't keep us in suspense. Leave us. Meredith at my throat, Orsino at my heels, and a city scared of heretical giants. Balance has held because the Kunari ask for nothing. Even the space in Lowtown was a gift to containment. But now, the Arishok has requested you. By name. What did you do? I got his attention a couple of times. I guess I impressed him, but that was years ago. It makes no sense. And it doesn't matter. I just need them quiet. I remember how you helped my son. It seems you are meant to have influence above your station. Speak to the Arishok. Give him what he needs to keep the peace. Can you do that for Kirkwall, Sarah Hawk? I've seen hate for them, but I haven't heard anything major in years. Zealots are bravest where their lies can't be argued, behind closed doors. Chantry leaders see Kunari beliefs as a challenge, not an attack. But the message gets muddled among casual adherents. I'm certainly not equipped to argue the fine points of faith. Have the years been kind to Seamus? He is his own man. But your actions tempered him somewhat. He's not so angry. Jaj, megcsináltam azt a küldést. I thank you for that. I may not agree with him on many things, but I am proud of what he is becoming. The Kunari usually arrive as conquerors. Odd that this has gone on so long. Very, and I have no interest in antagonizing them. That is partially why I suffer being a messenger today. A treaty exists, and it has been honored. Although... You have doubts? They claim they're waiting for a second ship. But it has been 3 years. They want something else. Sounds like you'd be better off without this headache. They will not leave, and we don't have the resources to force the issue. At least, not in a way that would leave the city intact. If they had come to conquer, I suspect they would have done so. Any idea what I can expect? None. Honestly, I don't think I've heard 2 direct words from the Arishok. Other than his rather deliberate phrasing of begone. If you think his asking me to notify you of this is strange, well, you would be right. I'm always willing to assist. Well, that is an attitude this city has lacked for a long time. Appease the Arishok. Take his demand and let him return to dormancy. As awkward as this has been, it is better than the alternative. Stepping down is looking more and more appealing. Bethany mélyítak után. Bethany gyakran írt a családjának, illetve bevonult a körbe, és úgy állította be az életét, mintha minden nagyszerű lenne. Most először annélkül tanulhatott mágiát, hogy válla felül figyelnék. A sokat késlített alászállása után rangidő és mágusi rangot kapott a körben. Taníthatta és mentorálta a legújabb újoncokat.
Betani meglepődött rajta, mennyi templár és hűséges Andresztiánus van, akik hittek a teremtő szolgálatával, és emberek, akik megvédik a mágusot attól, hogy vérmágiát használjanak. Bárhogyan is ez a vizsgálat a templárosokról megmutatta neki azt is, hogy visszaélés elkerülhetetlen, amikor egy embercsoportot élethatalma aluláznak fel mások felett. Betani elfogadta a kört olyannak a de ez rosszabbra fordult, amikor Meredith lovagparancsnok még szigorúbb szabályokat vezetett be. Marlov Dumár bíró. Ami Perrin Trenthold bárban történt, az nevetséges. A toronyban szolgáltam és volt vérem, amikor hallottam, hogy az emberek zsarnoknak mondják. Jó ember volt, aki a legjobb tudás szerint próbálta felszabadítani Kölk volt azokkal, mivel a saját céljukra használták az erejüket. Ez itt mindig így volt, nem igaz? Sok-sok éve az impérium volt, aztán a kunárik, aztán az orlézaiak, most a templárisok, mikor rájtjuk már mi önmagunkat. Ők megpróbáltak kirúgni azokat a templáros fattyakat és valódi szabadságot adni nekünk, és mit érdemelt ezért? Most a káptalan Marlov Dumár lódet választotta az ő leváltására. A vita hetekig tartott, mire a nevesek kijelentették, hogy készek megválasztani a bárójukat, miután mindenki azt mondta, miért ne használnak egy új címet, miért is ne lehetne király, miért tanulták meg az orléziai elnevezést, mindezek után káptalan mégis őt választotta. Végül is látom az okát, mindenki annyira tartja őt akár egy medúza tüskéjét, és ezért alakult így a dolog. Igazából a templárosok állnak az egyik oldalon, a nevesek a másikon, és mindenki tőle várja, hogy megoldja a problémáit. Most, hogy nincs hatalma valóban megvalósítani azt. Megőrizte a békét, ahogy csak tudta, és úgy hiszem jó munkát végzett, jobbat, mint bárki más lett volna képes, és szerette azt a szomorú kis fiút. A fiatal Sémus teljesen az apja előtt, hogy sokat figyelem, elzárva a toronyban a többi gyerektől, nézve, hogy az apja mindent megszerez. Fontoskodó szóposok sétálnak keresztül a nagyszerű csarnokon. Hiányoznak Perrin Trenthold idői, még ha zűrzarosak voltak is. Csak abban reménykedhetünk, hogy egy napon Sémus megadja a város örökségét, ahogy érdemli. Ahogy az érdemli. Működés Kuhn követelései. Kéne venni ezt, azt. Szerintem. Na, bonyolult láda. Annyira bonyolult, hogy ezt is szétszedem. Egy bronz csigány talizmán. Életerő, állóképesség. Hát... majd kitaláljuk. Bren udvarmester. Seamus, wasn't it? The Viscount's boy. You're here rather often, Sir Hawk. A good influence, I think. Even by not taking sides, you helped start something. I still accept no blame for defending Kunari, and I don't miss the kinship of the people who oppose what I believe. The Arashok asked for me. I think they're a headache, but so are many people. And you've already treated them with more grace than most. Mere existence should not be an offense, no matter how they challenge the Chantry. Not when some of their ideas are so compelling. Another time, when things are better. I do hope the Viscount remembers to... jobbra fordulnak a dolgok. De úgy látom, hogy az új fejezeteknél most elvégül a második fejezet. Megnyílnak új részek szerintem. De itt nem is tudom, hogy itt voltam-e. Például a kokádék. Még nem tudok felvenni oda. Meg úgy jelző, mint a föl lehetne, de nem lehet. Szép trónterem. Nézzünk el erre is. Hát, ha itt is van valami. Most már tudok ide menni. Templárius halála. Száraz, poros föld beissza a sós cseppeket, melyek ráhulnak. Egy apró rovar megtorpan megérezve a remegést, majd elszalad maga mögött hagyva látalatlan ellenségét. A cseppek sötét körök terjednek, és mosódnak egybe tükröt tart a teremtőjük elé.
A vérszom és a szomorúság halálos egyvereget alkot, mely a legerősebb embert is megtöri. Az erő a szellem területe, nem akarok kérem a melkasi. Csak a legbölcsebb fordul az ő belső szentélyéhez, hogy elválassza az elmét a mindent velemésztő őrülettől. Csábító hangok ígérnek sütogó dicsőséget a hús gyenge útján, sokkal rosszabb halált hozva, mint egy a forró ólom vagy ez a cél. Ezek az üres ígéretek egy örökkő valóságon át visszhangozzák majd a kipürkészhetetlen. Az anyagi javak közt kényelemben élve elég könnyű félreértelmezni megzobálázhatatlan gyűlölet jelentését, nem megérteni a tiszta, rendíthetetlen hit elleni harcot, az olyan ellenfelek elleni küzdelmet csak a lelkükre hallgatnak. Megzobálázatlan gyűlölet, befolyásoltatva és ekképp elvágva az ártatlanságtól. A belső sebb gyógyíthatatlan. Az eső, mely immár vörös a múlt tettek adósságát táplálja, mélyebbre hatol a földbe, az elme pedig lassul. Mi is volt az, ami ide vonzotta őt magát a helyzethez? Az elme meghátrál, akár a víz a pálykor, szétvelik az igaz ártatlanság halományabb béke előtt. Úgy lépett háborúba akár egy gyermek a világra, nem ismerné sem a rémségeket, sem a teremtőfényét, mi megváltja majd. A fém hangja, amint ömön csúszik, ez hallatszik fölötte. Elméje születése pillanatától hamarosan elkövetkező utolsó lehetőlégi tudást és tapasztalatot elemez, dolgoz fel. Úgy igaz, hogy azt hitte. Bölcsnek tűnhet saját szemében, de csak a legalázatosabb ismeri fel, milyen keveset tud. Az elfogultság, a számítás és a hamis állarcok utat adnak söprő acél hangjának, és végül a lelkem egy pont olyan felkészült, mint amennyire a végső megértés kiszállítja a tekintetét. Belépem a tiszta formájába, mit ő ígért. No, hát ez valami nagyon vallásos dolog. We'll need to give them answers by tomorrow, Captain. I'll have them. Dismissed. The seneschal was particularly vocal. Dismissed. You'd think the captain of the guard could requisition a Templar or two, but no, that would be demeaning. Can't have them working for the people when eternity needs a nanny. You had to know cleaning up this mess would be difficult. It's not the challenge, it's the unending part. And really, I blame you. You poured money into a pot that was already full. Jaj, most Everything has shifted. minden még rosszabb lett. Good job validating the fears of every anti-Ferelden and Kirkwall. I didn't realize I was making it worse by getting ahead. I'm just harassing you. Although you are a bit like the center of a hurricane. You've changed fortunes for many people, not always for the better. Sounds like you're spreading yourself pretty thin. There are a lot of people in my charge. Someone has to look out for them. You guard the guardsmen. I don't turn people loose like Jevon. There's additional training, doubled patrols. Costs are up, but I've halved injuries. I'll take it and argue with Seneschal Bran later. After the last captain, you couldn't have expected this to be easy. At least I had the guards on my side. Once they understood, they rallied. And those who didn't weren't fit to hold the crest. Stack friends against the enemies. I don't know if I came out ahead, but it's for the better. Grouse all you want, but the Aveline I know doesn't regret a second as captain. They'd have to drag me out of here. And I'm sure some are lining up to try. You among them, I bet. Haven't had much time to follow you around. Not that I need to. I can trust that you at least try to do right. I'm with you if you need me. Na, plusz barátság. Evelyn a mélyutak után. A mélyutak expedíció óta Evelyn az őrök kapitánya nevezték ki. Eltávolított a Jevon kapitány megvesztegetésének minden mocskát, és úgy vezette az őröket, hogy eredményesen érvényesítsék törvényt és rendet. Ja, ugye Jevon, ez volt egy küldetés avval kapcsolatban. Az őrkapitány rangtól Evelynnek magabiztosság kellett volna válni, de helyett tehernek érző, hogy ennyi ember gondja nyomja a vállát. Nagyon védelmezően válni parancsosával alatt álló emberekkel. Személyes kérdések tekinti minden őrszem kiképzését és megerősítését, még ha csak egy nagyszerű őrjáratról van is szó. A sérülészek száma még sohasem volt ilyen csekély ezelőtt, de az örökkezők úgy érezni megfojtja őket. Evelyn teljes mértékben munkájának szentelte magát, időt sem hagyva bármiféle alkalmi mellékesse, ha a kocka oldal, és az egyben mentség is mivel ügyel az emberekre, akikkel törődik. Ő minden évben töltött pillanatában őrszem, és nem úgy tűnik, hogy tudja, hogy hogyan tegye le a terhet, melyet cipel. Hát jó, mégis. Úgy semmi. Ja, tehát gyakorlatilag fejezetenként mindent újra meg lehet nézni, ahogy látom. Végülis részre értető, mert telik az idő, változnak a dolgok.
Újra mindenfélét talál az ember. Végül is érthető ilyen szempontból. Fine day, Sarah. How much longer do I have to wait? How much longer do I have to wait? Ezért gyere velünk. Akkor már te is. És, ja, most már az én tesómat nem is tudnám, úgy látszik, berakni. Attól tartok. Oh, there you are. I've been looking everywhere for you, Messiah. If only you humans didn't all look the same. I was called to the keep on important business, Bodan. Yes, I was hoping to catch you before you arrived. There's a gentleman waiting at the mansion. He insists on seeing you. He says his name is Dougal. Your mother thought it wise, I tell you, Messiah. I paid Dougal years ago. Why would he be back now? He wouldn't tell me, I'm afraid. He refused to come back another day, even after I told him repeatedly that I didn't know when you would return. He doesn't really seem like the most reputable sort, I'm afraid, even for a dwarf. You left him alone in the mansion with Mother? My boy Sandal is with her. But, you make a good point. I'll run back right away. Before I go, may I simply say how grateful I am that you've allowed my boy to stay in your home. I said I would repay you for saving Sandal's life, and I shall serve you faithfully. It is good to know he is safe. Let me guess. This was Mother's idea? As you say, yes. I'll leave you to your business. Don't forget about your guest. Your mother claims he was eyeing the silverware. Kész. You, Varric, have a very large mouth. And here I've always looked up to you. What is it now? There were fistfights in the barracks over who was the model for your guard cereal. Hard in Hightown. Riveting stuff. Everyone loves a dirty guard on the edge. Ben nincs semmi talán. Fine. I'll start as Big Finish. Talán. 3 chapters until Don and Brennakovic retires and opens a tavern on the coast. I sure hope he makes it. He's getting too old for this shit. Anya. I've got to get this message to the project. Most hol jöttünk? Innen jöttünk, vagy hogyan? Hóbirtok. Most tudom, hol vagyunk, basszus. Ja, itt, aha. Good to see you, Captain. It doesn't really look interesting. Tündöklő rózsa. Hát gyakorlatilag most mindegyik területet meg lehet újra nézni, mert újra termelődnek dolgok. A változások miatt. Gyakorlatilag. Nincs itt semmi. Ja, meg kinyílnak olyan helyek, amelyek eddig nem voltak nyitva. Ja, voltak olyan helyek, amelyek zárva voltak eddig. Most ez mindig zárva van. Vagy lehet, hogy a harmadik fejezetben nyílik ki. Good day to you. Borsó. Do you think Lucine will hire one of those oxen? Master Hawk, what can I get? Well, you look like you have coin to spend, at least. Welcome to the Blooming Rose. My people offer 3 types of service. For 2 sovereigns, you get the royal treatment. 1 sovereign gets you the standard services. For 50 silver, someone pretends to like you for an hour.
I'll need to think about it. Of course. Gamlen. Most lejött rólunk valamire a sérülés, akkor csak ideig van rajtunk, vagy hogy van ez? Nem is értem. Thank you. But you're stupid. I'm sorry, what? Don't you think it would be better to work on where you are now, instead of recreating old glory? Olyan sok újdonság azért nincs. Itt még most pont van egy láda. Ségi bőrvért. Ó. Fel is húzzuk. Meg úgyse tudják azt használni. Van a állóképesség. Ezek ezt is lenne olyan rossz, de a másik az jobb. Mondjuk bónusz zárnyitásra. Ezek mindig nem elég jók. Szóval egy támadás. Ó, még jobb hosszúi. Csak egy fokkal, de jobb. 80 fizikai sebzés. Porfíria, ki vagy te? The way this place attracts Templars, you'd think it was full of apostates. Akkor ezt is megnéztük. Nincs más. Nézzük még itt a helyet. Kicsit még jobban. Ennek van valami? Ez mi ez? Életerő. Első véra. Ez nem. Itt nem rossz. Ennek van valami, amilyen fenntartott. Ez jó. Nekinek legyen valami ilyen bekapcsolva. You! This is your fault. You and that blighter, Varric Tethras. What did I do? You'll be the end of my boys. I don't even know who you are. Yevon, member in good standing of the Dwarven Merchants Guild. Not that it really matters to people like you. Whatever you think I did, I can fix it. My sons are lost in the deep roads because of stories about you. Your sodding glory and treasure. Don't you dare blame him. We both know this was Iwan's doing. If you want to keep your job, shut your mouth, woman. Your boys are grown men. It was their own decision. What exactly were they trying to do? It may be my fault, monsieur. I've told them all the stories about you. You're the only one who knows where they went. They were following the path of your expedition. Please help me find them. Don't let my boys die down there. Your sons made an expedition into the deep roads. Did anyone go with them? They went alone, the fools. Just my 3 boys against every darkspawn in the deep roads. Iwan is Yevon's middle son. The whole thing was his idea. Emrys and Merrin were just following his lead. The greedy bastard didn't want to hire anyone else if it meant he had to share the spoils. Sounds familiar. Yeah, I thought coming to the surface meant I would never have to face losing my sons to the darkspawn. Sounds like you're none too fond of Iwan, Dira. He's always been such a greedy thing, even as a boy. Stop talking about my son like that. He thinks he'll get rich quick off this expedition. He talked that fool Emrys and poor Merrin into going. What about the other one, Merrin? Merrin's a dear, sweet lad. Raised him myself since the day his mum died.
Jaj, ez akkori második feleségük, az egy elfi törpje. Adventure will get a dwarf killed. That boy needs to settle down and learn a trade. Play it safe. Tell me about Emrys. He's the oldest, but Iwan's been bossing him around since he learned to talk. Man's near 30 and has no backbone whatsoever. His mother's death hit him hard, but he shouldn't be looking to his brothers for guidance. I'll do everything in my power to bring your sons home. I should approve, but it seems like I save a lot of fools from themselves. Thank you, Messer. Those boys are my life. They entered the deep roads using the same passage you did. Please find them. Az ugyanazon területeken kell megint haladni majd. Kis spórolás. Bolondok aranya. My boys don't have much time. Onnan jöttünk. Nothing to Yeah. report, Captain. Vagy nem? Good. Carry on. Ja, innen jöttem le, igen. Okay. Ezt a sok cuccot el kell adni, basszus. Szeretem a tiszteletben. Küldi. Újabb küldi. Felvisz kúriája. Good. Carry on. Egy láda. Nehéz fajs. Be is rakjuk. Aha, érdemes akkor ezek szerint mindent főkutatni. Na, viszont nincsenek ezek. Írom. Úgy tartva, ahogy én azt beállítottam. Tigris szenteredénk. Jaj, ezt mit akarom. Na, majdnem kint is egyszerre kongatják a rangokat, meg itt is. Egyébként. Hopp, te gáda. Jó, hogy észrevettem. Szakadnad rám, hát. Nem egy nagy kincs. Káptalan. Menjünk be oda is. Nem szóval, hogy csak újdonság lenne. There are still many Blondie, Sunshine, Daisy, Ravani. What am I? Beg your pardon? You don't call anyone by name except for me. Where's my nickname? Forgive me, Your Grace. Hawk is a family name, and Bianca is a crossbow. Don't change the subject. Haven't thought of a good one yet. Kor. Mi? Too cold. Talánya. Ironikus, hogy a káptalan nyilvántartásával vannak a legjobb fejezéseink az impérium megszállás idejében. Nyilván nem a betiltott szövegekről van szó, melyeket minden bizonnyal megsemmisítettek, de a sok adminisztratív fejezés is hasznos lehet. Rideg, számozott soraik nyomorúságról beszélnek, rabszolgák ezrei halotttakat a vitafán, hogy dolgozhassanak a bányákban, vagy hogy máshol szállítsák őket. Az elfgyermekek listája nyomasztó, 3 megcsapított, 2 néma és 4 használható. Viszont ezek a számok nem adják ki a teljes létszámot. Minden körből beérkező ezer rabszolgák közül 100 eltűnt. Az adott tekercseket szintén átnéztem, és az eltérések ott is láthatóak. 203 rabszolga tűnt el az Impérium 312. évében. Ez csak egy év. A többi fejezés is hasonló ellenmondásokat mutat. Századokon át gyakorlatilag rabszolgák itt teljes civilizációnak egyszerűen nyomó összet. Ez tényleg érdekes. Díszes amulett.
Piolányi szentelt víz. Ördögi könyv. Hát ezt inkább elpusztítom. Ó, gondoltam, hogy akkor valami ilyesmi lesz majd. Éreztem. Mi a franc nem hat rá a dolog? Gondoltam, hogy elpusztítom, akkor majd ezzel a jegyire, azt már nem. Voltak bőle gondok. Sisak. Sokkal több védelmet ad. Támadás. Hát ezt így berakom inkább. Kesztyű az marad. 116. Ez is marad, de... Aztán történt a második fejezet. Amikor András a profita és férje Maferet barbár hordájuk élén megérkezett, temintelt déli részét, elborította a káosz. Az impérium korábban már megvédte magát különféle invázókkal szemben, ám most istenék védelme nélkül maradtak zirál cserékkel és a veszedelem által feldült országgal. Sokan úgy érezték, hogy a hadjáratüdítése csak a teremtő egy újabb csodája volt Andraste érdekében, ki az ő mennyi igéjét terjesztette. Andraste több volt egyszerű hadúri hitmester, hiszen az ő teremtőről is egyben járt. A mennyek mutatásáért könyörülő szépséges énekétől ebből maga a teremtő iránt meg Andraste előtt, és hívta, menjen vele, hagyja maga mögött az emberek tökéletlen világán. Na, hol tartottam? Bölcsességében Andraste azt kérte a teremtőtől, hogy térje vissza az ő népéhez, és hozzá az emberek világába paradicsamot. A teremtőből egyezett ebbe azzal a feltétele, hogy előbb az egész világ hátat kell, hogy fordítson. A hamis istenek kibelátának, és el kell, hogy fogadja a teremtő mennyei parancsolatait. Az egyetlen igaz Isten ismeretével felvértezett Andraste neki indult a legyengült impérium elleni szent hadjáratnak. A teremtő egyik parancsolata, ami szerint a mágiának szolgálni kell az embert, nem pedig uralnia. Igazi balzsam volt Tevinter elnyomott lelkei számára, akik a magiszterek uralma alatt senyvettek. Andraste szent hadjáratának csodatételeinek és katonai sikereinek híre futótűzként terjedt. Mindazok, akik az impériumban úgy érezték, hogy a régi istenek elhagyták őket, lelkesen hallgattak a teremtő szavait. A templomokat leromboló nyugatatlan tömegek kínvár a teremtő, és az ő profétája Andraste nevében dikködtek tovább. Maferát seregei Tevinter délvidégét hódították meg. Andraste szavai pedig a szívükben diadalmaskodtak. Úgy mondják, hogy a teremtő maga mosolygott rá a világra a paleriani mezők csatájában, melynek során Maferet erői kihívták és legyőzték legnagyobb sereget, amit Tevinter képes volt kiállítani. A hatalmas impérium déli részének sorsa már a barbárok kezében volt. A teremtőbe vetett hit és az efféle csodák az impérium alapjainak megsemmisítésével fenyegettek. Kétségtelen, hogy az emberi szív hatalmasabb bármilyen fegyvernél, és ha sebet kap, a legsötétebb dolgokra is képes. Ez ki? I thought it would end here. Young Master Hawk destroyed Flint Company. None remained. Yet, now that I know who sent them, it's harder to see their deaths as justice. Death is never justice. My... Hawk? We were just talking about you. Saying good things, I hope. Hawk asked diplomatically. You know I hate it when you do that. Hawk muttered in an angry aside to the dwarf. If you two have a moment, I've learned who hired Flint Company. The Harrimans, a noble family of Kirkwall. They were my parents' allies. It's hard to believe they betrayed us like this. Tell me about this family. Lord Harriman used to be a good man, but he became rather strange in his dotage. He died some years back. His daughter took over the family, Lady Johanne Harriman. They say she's become quite reclusive of late. Any idea why they turned on you? Money? Power? It's hard to say. Lady Harriman was always jealous of my family for being royalty when hers were mere nobility.
but I can't imagine that pushing her into outright murder. Is there any peaceful way to resolve this? If you treat the Harrimans like those mercenaries, you could start a war. Go carefully, Sebastian. I must speak with Lady Harriman and find out what drove her to this madness. But I am the last of my line. I should not go alone and make myself a target. If I'm standing beside you, that should make her think twice. Again, your interest in my plight humbles me. If you like, I can travel with you until you confront Lady Harriman. Otherwise, you can always find me here in the Chantry. Lehet, hogy jobb lenne, mint a csaj, de nem biztos. Kódex frissítve. Templárius halála. Körkolt találni az ősítményt, nehéz felelni a történelme, itt Körkolban is jelen volt, mint a város otthont adott a birodalom rabszolgakereskedésének. Milyen szokat rejt magában Körkol, miért épít és nem Perivantima vagy Voldormában? Az impérium nem adja ki titkait egy könnyen. Utunk még a szállodokkal, magiszterek halála után is összetem, és itt a bitofadok helyénál megújítjuk esküinket. És ha elbuknánk, keres a hármak szövetségének jelzéseit. Egy elrongyolódott levél, amit a macskak alatt találtak. Különös fejezéseket tartalmaz egy aláírással a hármak szövetséggel. A báró gyanakodva a kenőpénz elegendő volt az, hogy hozzáférés biztosítson a levéltár elkülönített részlegéhez. A pénz jobb helyre is követett volna a levéltár, szinte teljesen mentes az impériumkori fejezésektől. Amikor a rabszolgák felnázottak, vadásztak a magiszterekre és felégették a város, legalábbis amit feludtak. Egy beszámoló szerint az utcákat több halomnyi tekercs és könyvvel szórták tele, melyekkel éltették a lángokat. Küldetésük hiába való lenne? Küldetésünk hiába való lenne, vajon a rabszolgák elpusztították a választ? Mikor Maferat seregén megdöntötték az impériumot, elküldtek egy 3 fős magiszterlégiót ide soha nem érkeztek meg. Miért ide vonultak be annyi hely közül? Mi célból jöttek ide? Különös fejezések keret mögött egy aláírással a hármak szövetsége. Úgy volt, hogy gondoltuk, a körkoli bányákat megtalálták, mielőtt a város kizsákmányolta volna az impérium, és elkezdődött volna a város kiépítése. Az impérium találta az ásványi kincseket, nem az őshonos népek. Az impérium előtti lakosok kiléte a beszámolók alapján eltérnek. Egyesek szerint alámáriak, mások úgy gondolják, hogy défádok éltek itt. Mi azonban tudtuk, hogy egy helyi barbár nép volt, akiknek szükség volt egy kis fémre. Tehát miért vonult be ide az impérium olyan helyes erővel? Nehéz megcápolni Mikkel testvérelméletét, miszerint a természetes kikötő nagy jelentőséggel bírna a hadseregnek. De a magiszterek határoztak, nem a hétköznapi emberek. Mi akadályt jelenthetne egy egyszerű tenger számukra? Az alamári háború csak évszázadokkal később kezdődött el. Minden nyom csak egy újabb kérdés lett fel, de nem adjuk fel. Egy halomnyi apró szikla alatt talált különös fejezések egy aláírással a hármak szövetsége. Az alsóváros mögötti sikátorokban különös dolgokat találni, a tudás felbecsülhetetlen kötőteihez jutatsz hozzá néhány érmért. Évféli kompendium egy teljes fejezete Lovias Arkon elbeszéléséből. Néhány ezen hasonló kötetet örökre elveszettnek hittek, és ezek nem hamisítványok. Magam ellenőriztem a hitelességüket, az orgazdáknak sejtelmük sincs, mekkora értéket árusítanak, majd ezek a könyvek honnan származnak. Több sikertelen próbálkozás után a város alatt leltem rá a választ. A számos titkos átjáró létezik Körkolszány vízcsatornájában. Előfordul, hogy néhány csatornapatkány felfedez egy kifasztatlan kamrát, és így kerülnek ki az ősite, mint egy erkék a fekete piacra. Kutatnunk kell a város alatt. Halványan világító, különös fejezés macskak alatt egy aláírással a hármak szövetsége. Ironikus, hogy a káptalan nyilvántartásában vannak a legjobb feljegyzéseink az impériumi megszállás idejéből. Nyilván nem a betűrt szövegekről van szó, melyeket minden bizonnyal megsemmisítettek, de a sok adminisztratív feljegyzés is hasznos lehet. Rideg számozott soraik nyomorúságról beszélnek, rabszolgák ezré haladtak át a bitofán, hogy dolgozhassanak a bányákban, vagy egy másról szállítsák őket. Az elfigyelmekek listája nyomasztó. Ja, igen, ezt már olvastam. Mélyutak. Egyetlen törpe sem él már ki, olyanak ismeri a mélyutakat, amelynek azok valahol voltak. Ez fölvényes alagutak. A régi időkben tegényket kötötték össze. Igazság szerint nem is szabadna alagutaknak neveznem őket, hisz műalkotások inkább sok száz év tervező és kivitelező munkájának kőbemetszett emlékei. Elágazásaiknál a felelthetetlenek utasokat vigyázó szobraival adtuk a fényt, és meleget a dólába folyamokkal. A felhő nézők, éreglakók a birodalmi országot emléketik, mely a régi idők magiszterei jó voltából mérföld ezreken átfanyarok a vidék felett. Ilyesmit csak mágiával lehet létrehozni, meg lehet, vetekszik a mélytakkal, törpök azonban nem szorultak a mágia segítségére.
De egyszerűen úgysem számít már. A mélyitokat mostanság az évhatyak uralják, mikor Orza urai lezárták a járatait, sorsukra hagyván mindent s mindenkit odalent a királyságunk, Anna fekete bestiák martaléka lett. Elgondolni is fáj, hogy Bomna már düledékein csorlákok nyizsögnek, és kövenként oldják szét a népünk nagyságát hirdető szobrokat. Romba dőlt minden, amit alkottunk. A törpékig megfordultak odalent és visszatértek, azt mondják, évről évre romlik a helyzet, terjed a métej. Felnézik, azt képzelik, az évhatyak kivesztek csupán azért, mert nincs elég erejük felszíre törni. Péha, egy napon, ha Orzamát végig vásárolja az ár, majd kinyílik a szemük. Az évhatyak attól kezdve csak felfelé mentnek, és ahogy őket ismernek, pontosan ezt fogják tenni. A kéreglakokra akkor elveszedelem zúdul majd, ami sose ér véget. Úgy, aztán vannak dolgok, vérmágia, tilalmas iskola. Szerintem ezeket néztem. Sebastian a mélyutak után. Sebastian az elmúlt 3 évet egy hadjárat szervezéssel töltött a Starkium visszafoglalására. Alaposan körbejárta Kirkholt és a szabadjafük más városait, megkísérelve a lehető legtöbb újonc és szövetséges megszerzését, hogy hadsereget állítson fel. A halkocka megerősítésére a Hawk család ismét elfoglalta helyét Kirkholt nemesei között. Néhány alkalommal kettejük útjai keresztezték egymást, ám egy száműzött herceget, mint Sebastiant jobban elfogadnak, mint a halkockát a báró és más előjáróság körében egyaránt. Eddig, noha néhány család egyezett bele, hogy ténylegesen támogatja Sebastiant, csapatokkal nem hagyják olyan nehéz helyzetben, hogy hadsereg nélkül induljon visszafoglalni városát. Azt a mennyi. Rótcsomagot. Hát de használtam, azt nem tűnt el azonnal. Vagy Hawk otthona, ugye? Ja, az is lehetne, de hát nem tűnt el azonnal, amikor használtam, ezért fura számomra. Ja, mi is volt itt, azok nem voltak olyan érdekesek, meg valami nagy részeket olvastam. Gondolom. Tedasz földrajza. Tedasz lakhat az Unáig keletről, az örökkévaló óceán nyugatról, a Tákán erdőség és a vadászkürt hegység délről, az Alpni hegység mögötte húzd a végtelen hómező északról, Donark erdőség határolja. Tedasz név tevinterő eltől, annak idején az impérium gyepővidékét emlegették így, ahogy az ott élő nemzetek sorra kikerültek a tevinterű fennhatóság alól. Tedasz területen nőtt, minden az egész földrészt néven kezdték emlegetni. Tedasz északi területein Underfels, Tevinter Imperium, Antiva és Riven osztozik, partner szigeteken a Kunárik, az urak. Ezért Tedasz a szabad gyepük, Nevara és Orlézi alkotja, ezektől délre fekszik Ferelden. Határain túl elterülő fagyos pusztaság jószerűen ismeretlen időjárása és kiterjedése a legmerészebb kartográfusokat is visszariasztja. Az Underfels a nyugat elterülő vidékre sem igen merészkedik senki, míg meg maguk az Underfelsiek sem. Nem tudni a szépiket hegyek határolják el, vagy egészen névtelen óceánig nyúlnak. Az örökkévaló óceán túlpartján, illetve a Párbolentól északra nyilván akadnak más földek, földrészek és szigetek is, hisz a Kunárk is értek valahonnét, ám ezekről egyébként semmit nem tudunk. Sérült tengerpart. Sérült tengerpart egyik azon kevés körpóra vezető utaknak, melyen veszélyes az áthaladás. Az út szélei közel vannak a szikla pereméhez, és a sok meredek szírt alatt kavargó hullámok verdesnek. Számos helyi legenda szól utazókról, akik belezuhantak, vagy ugrottak, vagy belökték őket azon magaslatokról. A szírteken keresztül hullámzó dombok vezetnek az átjáróhoz, akár az éles fogak. A banditák emen domboknál szervezik meg rajta ütéseket az arra járó karavánokon. Természetesen nem csak a banditákból kell tartalunk az arra utazóknak. A dombozatokat elhagyja kanyargós éles kanyokon követik, melyek éles kanyonok követik, melyek sokádáz lényvadász területe. Ebben helytitkon viszonyuljuk a Tevinter Impérium aranykorából, a régi emlékek szobrok porradoznak a sziklákon. Hát ezek a tárgyak, ezeket nem olvasom, mert rohadt sok is van, meg annyira szerintem nem érdekes, inkább ilyen mese-mese mátka-szerű, legenda-szerű dolog. Azt a mennyi mindent találtam. Willem bástyája. Lényeg förtelen. Basszus, ezt végignézem.
Gólem. Fióka sárkány, kéne, nem fiók sárkány, sose értettem, hanem fióka sárkány, vagy sárkány fióka. Ja, a szentségtörő. Árnyék. Na jó, van, azt hiszem volt mit olvasni most. Igen. I cannot fault Sebastian for wanting to know why an old ally would turn against his parents. But I fear he's too impetuous. He may do something he regrets. Please, go with him, try to restrain him. If the Harrimans are guilty, they will receive justice from the Viscount. Sebastian need not take their punishment into his own hands. What is the Chantry's stance on the Kunari presence here? Would it help anything for us to get involved? Or is it more likely to light the kindling? If the Kunari act against us, the Templars will defend Kirkwall. Otherwise, we guard ourselves best by waiting. How long have you been Grand Cleric? I became a lay sister here when I was only a girl. My parents died of fever, and I was taken in by the Chantry. Eventually, I took my vows. After I had served for some time, the revered mothers agreed that I should travel to Orlais. The Divine herself appointed me Grand Cleric of Kirkwall. That was near 30 years ago. Are you intending to stay neutral about the Kunari and mages forever? The Maker's time is not men's time. We do not need to rush. The Chantry is not a domineering father with the whip always in hand. She is a gentle mother who knows her children learn best when allowed to learn themselves. Velünk barátsága. Your grandparents would be so proud of you. When I was a girl, the Amels were one of our most prominent families. I'm glad to have one of their line in the estate again. How can I help you? You knew my grandparents? I dedicated your mother into the Chantry. She was a beautiful baby. Your grandmother was a very proper lady, but she was beside herself that day. And your mother put a fist in my eye. I'd always welcome your benediction. Andraste guide your steps in this difficult time. Hello again. How can I help you? Are you intending to stay new? How can I help you? Hasztalan vagy. Just get out of my way. You disapprove of me.
You think I should send the Templars against the... There are many strong opinions in this. The Chantry is not a domineering faction. Ó, basszus. Most nem kellett volna. De igazából akkor olyan rosszul nincs velem. Ezt nem kellett volna oda tűnj. Na mindegy. Azért egyedül az elfel van még hátrányom ilyen téren. Többieknél már nincs probléma. Várótónya káptalan felvisz kúrája. Ez más. Eléggé romokban van továbbra is. Hogy ez látható. So the Seneschal's tax collector won't be coming around again like you asked. Funny story. I'll pass, but thank you for the help. Spoil sport. Why you want to squat up here in Hightown is beyond me. I like the view. So do I. Years. There's still no sign of Denarius. I'm beginning to wonder if he's finally given up. This is his mansion, isn't it? He must know you're here. Would you be surprised to learn that it isn't, in fact, his mansion? It belongs to a Tevinter merchant, one who has evidently given up on the place. Perhaps he is dead. Perhaps Denarius killed him. Either way, if Denarius is aware of my presence, he has done nothing. This is his mansion. No, I guess so. Either way, if Denarius... Isn't this what you wanted? Yes, but... Tell me, what do you do when you stop running? You start over. Isn't that what you want? I don't know how. My first memory is receiving these markings, the lyrium being branded into my flesh. The agony wiped away everything. Whatever life I had before I became a slave, it's lost. I shouldn't trouble you with this. My problems are not yours. You don't know who you were? Fenris was the name Denarius bestowed upon me, his little wolf. If I once had another name or a family, then they were taken from me. But again, this is not your concern. Your problems are my problems. Unlucky you. But enough. You have much to keep you busy, I'm certain. Érdemes beszélni, kapunk értek XP-t is, meg ilyen plusz barátság üzét mindegyik társhoz. Miután expedíció óta felvisz Körkóban maradt teljesen verenszkőre Denarius rájutott kúriájában. Igazán nem érdekelte, hogy ezt felizgatta kíváncsi szomszédok érdeklődését, és ekképpen a városi őrök figyelmét is magára vonta. Avelin mindeddig eltérítette vizsgálataikat Felvisz felől, minden esetre félre értetlenül közölte vele, hogy ez nem fog mindörökké így maradni. No, látszik közömbös a ház miatt Felvisz mégis egyre idegesebb lett az utolsó évben. Nem tudja, hogy valóban megszabadult az üldözéstől, vagy az előző mestere valami sokkal rosszabbat tervez. Próbál nem gondolni, hogy rá örülnek, hogy van utolsó először az életében, noha a külvilági kapcsolatait elnézve annak az esélye munkát találjon, zsoldosként nagyon korlátozott. Hát, ja. Igen, ez mindig is zsoldosként munkát találni. Attól függ-e. Na, hun vagyunk. Kiravonásan. Ja, igen, itt. Na, jól látom, még elmegyek erre a balra. Erre? Most itt voltam már, nem? Nem erre, hanem... Ja, a kereskedőknél nem voltam még. Meg ugye a házunkba. Tudom, majd a legközelebbi videóba megyek.
kell adni a cuccainkat. Nyújtsák. Jó. Na, innen fogjuk folytatni, egy kis cserebere lesz, meg elmegyünk az új otthonunkba, addig is búcsúzom tőletek, sziasztok!